Hello emberek, Norbi vagyok, és ez itt az MTL San Andreas, leveszem a hangerőt. Eléggé laggolok. És ez a videó arról fog szólni, hogy beszélgetünk egy picikét, mert vannak olyan videósok, akik fikázzák Herbie-t. Nem tudom miért fikázzák, de ez az ő dolguk. Én nem fikázni akarom, hanem beszélni róluk, azokról a videósokról, mert nagyon laggolok már. Inkább a főmenübe maradok. Na mindegy, inkább maradok itt, és itt ez a háttér itt lesz, és akkor beszélgetünk. Na most, Herbie egy jó fej, jó videós, de sok videós fikázza, nem tudom, hogy miért. Azért, mert jó videós? Nem tudom. Nem tudom, hogy miért kell fikázni. Ez piros, az a piros gyerek is ott fikázza, piroska nem tudom, hogy piroska, ki van. Nem tudom, nagyon nem szeretem azonyt, aki másokat fikáz. Azonyt nem szeretem, bevallom őszintén. Hát, Herbie-nek sok ellensége van, ha jól tudom. Hát, ezt nem lehet elviselni azért. Én nem hagyom ezt szó nélkül, muszáj beszélnem róla, mert azért ilyen dolgot csinálni, ez azért, mert ez nem normális, bazd meg. Lefikázni a másikat azért, mert jobb videós. Szerintem azért fikázza, nem tudom. De miért kell fikázni? Azért, mert jobb videós, vagy azért, mert több feliratkozója van? Nekem alig van feliratkozom, de látjátok, én nem fikázok senkit. Nem fikázom Keselyűt, nem fikázom Pingvin harcost, az a Sirius-t, nem fikázom Herbie-t, nem fikázok senkit sem. Én szeretem azokat a videósokat. Piros, annak nem tetszik a videója, eleve nem tetszik a videója, értitek? És azért diszlájkolom. És ne diszlájkoljátok azért a videót, mert több a dislike, mint a like. Ha tetszik egy videó, lájkoljátok. Most ezt nem magamra értem, Herbie-re. Hogy valamit csináltok, légy szíves, mert ez nem jó. Most ezt a videót abba hagyom. Hát, mondom, ne csináljátok valamit, amit mondtam, légy szíves. Mert ha több a dislike, mint a like, akkor nem kell dislike-olni. Ha tetszik egy videó, lájkold. Ez nem magamra értem, másokra. Na, hát, ennyit szerettem volna mondani. Sziasztok!